Azt mondod, 7 év után még mindig felizgat ugyanaz a nő? Igen. Egyes pároknak megvan. Milyen gyakran csináljátok? Most már kicsit más, mert vannak a gyerekek. Pisírtam. Mások elvesztették. Szia, édes! Milyen volt a napod? A szokásos. Beszélni akarok a főnökkel. Panaszt teszek, mert itt túl dögösek a pincérnők. A tiéd? Jó, az edző jól megdolgoztatott. És vannak, akik mindent megtennének. Egy 20 éves csajnak nem vesz motort az ember. Mellette újra fiatal vagyok. Piti szépen. Még gyerek. Vegyél neki Hello Kitty. Hogy visszakapják. Jasonnel mi nagyon komolyan fontolgatjuk a vállást. És épp ezért el fogunk menni ide. Mint Disneyland felnőtteknek. Hatalmasat fogtok bulizni. Igazából csoportosan sokkal olcsóbb. Mint egy képernyővédő. És a padlón keresztül látod a halakat. Köszöntöm Önöket az édenben, a napirendjük. Párterápia reggel 6-kor. Azt hiszem, itt félreértés van. Mi a bulis részére jöttünk. Vagy részt vesznek a teljes programban, vagy semmiben. A napunk egy részében az érzéseinkről kell beszélnünk. Nem olyan vészes. A férjemnek egy kis gondja akadt a cápákkal. Akkor most elő a puskát és lőjetek halat! Cápafogak hatoltak a bőrömbe. Ennyi? Talán megjelöltek későbbre, nem tudom. Le az állarcot. A ruha maradhat? Nincs rajtam alsógatja. Vetkőzni! Áll a bréje. Áll. Jó a buli. 4 pár. Kösz, hogy elosztatok a probléma szigetre. Mit szeretne, női vagy férfi masször? Melyik adja át jobban a gondoskodó, babusgató anyai energiákat, a férfi vagy a nő? Nos, Joey, mik a problémásabb területek? A felső combomban igen nagy a feszültség. 1 hét. Jason fegyvert fogott a pszichológusra. Szét fogom lőni a És fejét. kényszerítette, hogy mondja meg, kivégzünk-e. Na mondja már! Tegye azt el, megy a tokba. Legszebb öröm a páröröm. Ez meg ki? A jóga tanár. Azt a... Hadd vegyek fel valami mást ehhez. Hála Isten. Na, ki áll készen a jogára? Hát az egyre jobb lesz. És egyre mélyebbre és mélyebbre megyünk le a terpezbe. Fábio, elég lesz a vibrálásból. Páros mellékhatás. Így lehet remekül ellazulni. Fel az állat! Igen, azt hiszem már értem. A mozikban.